Az energia kamatoztatása mindig elkötelezett munka eredménye. Elhivatottsággal, akarattal, kitartással és rengeteg munkával a bennünk felelhető kapacitások felhasználhatóvá válnak. Mi sportolók folyamatosan erőnk, energiáink tudatos kezelésén dolgozunk. Töretlenül küzdünk a kitűzött célok, a magunkkal szemben elvárt teljesítmény elérése érdekében. A nap, a szél, a földhője elég energiát termel, hogy gondtalanul élhessünk és ne zsigereljük ki a természetet. A Paksi Energiaház a föld kapacitásainak környezettudatos kinyerését és felhasználását demonstrálja. Az időjáráshoz alkalmazkodva kibővülni, és a külső hőmérséklethez igazodva visszahúzódni is képes lesz, hőszigetelő héjszerkezetének köszönhetően a Forráspont Energiaház. A bemutató központ különlegessége a használati tér klímájához alkalmazkodó méretszabályozás mellett az is, hogy a bemutatott építészeti eljárás minimalizálja a hőveszteséget, és maximálisan kihasználja a nap- és geotermikus energiát. A Forráspont Energiaház bemutató épületként kiállításokkal, konferenciákkal, virtuális tanösvénnyel és szakmai rendezvényekkel a társadalom széles rétegeinek demonstrálja a környezetbarát és energiatakarékos építési és működési megoldásokat. Készült az Aktív Energia Egyesület megbízásából, a Széchenyi 2020 támogatásával.